Gyurcsán beszél. Nagyon szépen köszönöm egyrészt, hogy eljöttetek, másrészt, hogy olvastátok, harmadrészt, hogy részt vettetek, hogy velem voltál a végén, hogy ennek a végén voltál velem, hogy elkezdted te, hogy ott voltál, neki kezdtünk a posztoknak, hogy olvastátok, részt vettetek az azt követő életembe, és hogy eljöttetek, és hogy egy helyen voltunk, megosztottunk egy csomó olyat, amit én nem tudtam, meg nektek is, mert tegnap találkoztunk, és nem sokat újat tudok nektek mondani, és nagyon köszönöm, hogy segítetted a blog létrejöttén, szóval köszönöm szépen az olvasóknak, mindenki másnak. Mi is köszönjük. Velük voltál másfél évig. Figyelj, azt elérhető, hogy bármikor tartozunk egy társasággal, lehet egy katonatörténetünk úgy, hogy soha nem volt. Egészség. Egészséget, az enyém még nem Akkor érkezett úgy, meg. hogy a ultrából akarok atomrobbanást csinálni. Meleget kér. Akkor azt hogyan kell? Akkor már vagy egy helyi krumplit meg lehet megpucolni. Hogyan kell futni zacskoslábbal, gumicsizmával. Ezekről nekünk is mesélhetnél. Egészség. Egészség. Az első pár, csak este. Jó van, tessék.